A Nemzeti Adó és Vámhivatal még februárban tette közzé az idei év ellenőrzéseinek főbb szempontjait, irányait. Kiemelt figyelmet fordítanak a közúti áruforgalom ellenőrzésére, az online pénztárgépekre, az internetes kereskedelemre és az adózók minősítésére. Utóbbi alapján három adózói kategóriát különböztetnek majd meg, ezután lehetnek normál, megbízható és úgynevezett kockázatos adózók is. Kockázatos adózónak minősülnek azok az adózók például, akik rendszeresen elmulasztják a bevallások benyújtását, a járulékok befizetését, illetve egyéb adózói magatartásokban nem tartását, valamint a szabályok folyamatos elmulasztását, illetve a szándékosság is természetesen itt nagyon nyom alatba. A kockázatos adózókra szigorúbb szabályok érvényesek mind a bírságok, mind az adóellenőrzések tekintetében. Az adóhatóságnak ezzel központi célja, hogy jogkövető legyen valamennyi adózó. Az úgynevezett normál vagy megbízható adózók pedig akár kedvezményben is részesülhetnek, például a minősítés után, ha a kötelezettségüket elmulasztják, vagy valamelyiket hibásan teljesítik, a NAV nem szankcionál egyből, hanem felhívást, felszólítást küld az adózónak. Az adózóknak március 31-ig van lehetőségük kijavítani az esetleges mulasztásaikat, illetve a befizetéseiket megtenni, hiszen március 31-től fog élni ez a minősített adózói adatbázis rendszer. A NAV először a 2016 első negyedévre vonatkozó adatok alapján elsősorban az adóbevallások alapján veszi gorcső alá az adózókat és adja ki a minősítést. A tervek szerint a nyilvántartást negyedévente frissítik majd, tehát egy-egy adózó minősítése időszakonként változhat, az ellen pedig kifogást is lehet majd emelni.